Nézzük, Tímike Bradert. Nem is mondtam, hogy milyen jó ez. Mert a nagy testvér mindent lát, egyben tudományosan obszervál. Ne nézzetek gagyit! Nekem úgy tűnik, mint hogy ilyen kettős személyiség. Van ez a nagyon-nagyon rendes, nagyon kedves, mindent megcsinálok, véletlenül se bántok meg akár mást, és néha egyszer-kétszer így előbújjuk belőle, szóval ki tudja kicsoda. Lehet félni, hogyha a kombó tényleg egyszer kitört. Hát akkor attól lehet. Akkor össze lesz tőle valami szerintem. Össze lesz tőle valami, de hát csak valahol a közelben leszek, ott majd hívják. A Big Brother ház lakói fáradhatatlanul gondoskodtak szórakoztatásunkról. Részletek a reklám után. Üdvözlünk mindenkit! Jó, de nem jön. Sem bemért. Dr. Fogprofesszor vagyok a Big Brotherből. Bemutatom Pongó Pigmeust, a kísérleti majmom, kinek a foga 126, de soha el se rohadhat. Bemutatom eme új terméket, melyet kikísérleteztem. Ajánlom papának, mamádnak, családnak, világnak. Eme fogkrém, mely igazán jó. Bemutatom nektek, hogyan is működhet. Használj át! Ez jó! Hollári, hollári, hó! Nézd a TV2! Oh. Mert itt a Big Brother! Big Brother. Pongó, hogy ordított reggel, te így. És most pont Pongóra gondoltam, hogy mennyi energiája van az embernek. George Grant,